A Pobo robot bemutatása következik. Szeretettel üdvözlök mindenkit. A robot egy MetaTrader 5 alatt írt Expert Advisor. Nevem Baranyai Nándor, villamosmérnök és programozó vagyok. E-mail címemet a képernyőn láthatjátok. A robot automatikusan kereskedi és lekezeli az összes Forex terméket, DAX-ot és az aranyat. A robot működése egy sávból való kitörési technikán alapul, nagyon sok trader traderi a világban. A sárga nyitó range-ből, ha kitör az árfolyam alulról vagy felülről, akkor megfeltételezzük, hogy egy range-nyi elmozdul az árfolyam, az a kékkel jelölt célárra, take profit van elhelyezve. Tehát ahogy kitör az árfolyam alulról vagy felülről, abban a pillanatban pozíciót nyitunk egy pending order segítségével, és várjuk, ahogy a range-nyi elmozdulást, amit ugye a take profit fog realizálni nekünk haszonnak. Na most a próbaképpen megnézzünk egy Forex instrumentumot, ez egy euró svájci frank lesz, egy 10.000 számlán, 30 perces gyertyákkal, tehát akkor a nyitó range az 8-tól 9-ig tart. Ugye a DAX, általában a DAX-hoz viszonyítjuk ezt a nyitó range-t, és ennek ellenére több Forex-es instrumentumon is tökéletesen működik. Mivel ugye 8-tól 9-ig tart, 30 percnél 2 gyertyát fogunk látni. Ugye a robotnak rengeteg beállítása van, ezt set fájlokba el tudjuk tárolni, így nem kell fejből megjegyezni őket. Bármikor visszaállíthatjuk a megfelelő beállítást bármilyen instrumentumnál, tehát minden instrumentumhoz tetszőleges számú beállítást készíthetünk. A betöltését a set file-nak mutatom be, jobb klikkel rá a területre, és abban a pillanatban kiválasztok a megfelelőt. Most egy Forex alap set file-t fogunk behívni a euró svájci frankhoz. Természetesen ezen kívül az összes Forex instrumentumot kezeli a robot, illetve a DAX-ot és az aranyat is. Ezekre mind automatikusan föl van készítve, így semmilyen kézibehárítás nem szükséges. A instrumentumváltáskor azonnal lekezeli a megfelelő terméket. A robot a felsoroltakon kívül még számos tulajdonsággal rendelkezik számlavédelemmel, egy kibővített money managementtel, szabadon állítható take profit és stop loss szintekkel, ugye egy kibővített break even kezeléssel, profit guard kezeléssel, pozíciót tud felezni, alakzatot tud figyelni, trailing stopot tudja húzni, csúsztatni, többféle gyári beállítás, van benne fix trailing stop, PSR, HL channel, stb. Trendet figyelembe tudja venni a kereskedéskör, hogy merre halad a trend. Ezen kívül, ami talán legfontosabb, hogy egy hibatűrő kód felügyeli a program futását, gyakorlatilag lehetetlen szoftverhibát produkálni benne, mindent lekezel, minden szerver választ lekezel, illetve megpróbál minden felhasználói hibát is korrigálni. Na most a program ugye MQL 5 programnyelven írt kódsorozat, szokásos felépítésben a főprogram, illetve include fájlokkal. A főprogram körülbelül 3000 programsort tartalmaz, az include fájlok is körülbelül egy tucaton belülük, egy 3000 programsort tesznek hozzá. Nézzük meg akkor a program futás közben. Gyönyörűen látszik, hogy ugye a nyitó range a sárga tartományba felépíti a munkaterületet, tehát a napi trade területet. Látszanak, most megállítottam egy pillanatra, hogy ahogy kitör
fölfelé az árfolyam. A range-ből abban a pillanatban ugye nyitunk egy buy pozíciót, és egészen a take profitig követve az árfolyamot, take profit teljesülni fog, és egy sell pozícióval zárul a napi trédünk. Az is látható, hogy a nap végén kijelzi, hogy nyertünk vagy vesztettünk. Itt jelen pillanatban ugye a zöld felfelé mutató kéz jelzi, hogy most nyertünk és hogy mennyit. Folyamatosan tudjuk követni azt, hogy áll a számlánk, az utolsó akcióban nyertünk, vesztettünk, hol áll a számlavédelmünk, mikor fog esetleg teljesülni az, hogy a robot lekapcsolja magát a számlánk védelme érdekében. Itt is látszik gyönyörűen, hogy ahogy kitör az árfolyam, már ugye nyit is a robot, illetve húzza a range-nek a maximum és a minimum értékeit, és nyilván amikor a nap véget ért, akkor bezárja ezt a területet egy téglalapba, ha úgy jelzi, hogy vége van a napi trade tevékenységünknek. Picit belassítva megnézzük, hogy a take profit szint, ugye kékkel jelölünk, azt vajon ebben a pillanatban hogy éri el az árfolyam, és mi fog történni, amint elérte. Már majdnem ott vagyunk, és ebben a pillanatban látszik, hogy zárta a take profit egy sell pozícióval, és teljesült a napi trédünk. Most úgy van beállítva a robot, hogy teljesül egy take profit, akkor a ellentétes oldalról kiveszi a buy, illetve a sell limit pending ordereket, de be is lehet úgy állítani, természetesen, hogy ne vegye ki, kinek ízlése, hogy diktálja ezt. Gyorsan végigfutatjuk az egész hónapot, hogy az egyetlen egy hónapnak az eredményét fogjuk látni, a 2006. január hónapot, itt vége is van. Itt is gyönyörűen látszik, hogy ugye 10 számlán 1% Money Management-tel 100 eurót nyertünk. Ugye pontosan teljesült a range fölfelé, és így megnyertük az 1%-ot. Jelenleg általában nem a 100-nál általában kevesebb értékeket kapunk, ugye a spread miatt mindig vannak veszteségeink, általában ez 90 és 100 között kapjuk vissza ezt a nyert, vagy esetleg vesztett, visszafelé nyilván vesztett értékeket. Gyorsan nézzük meg, hogy milyen eredményt hozott az egy havi trédünk. Ugye azt látjuk, hogy 10 000 számlán közel 700 a nyerességünk, ugye hát 7% havonta, ez egy 12x7, ez egy évre 84%, viszont 3,5% csak a visszaesésünk, általában 10 a elfogadott, így ezt nyugodtan 3-mal is akár megszorozhatjuk, éves viszonylag így akár 240%-ra is számíthatunk, ha ez a tendencia ilyen szépen folytatódik. Ugye a logokat megnézhetjük itt a logelemzőben kapcsolva, gyakorlatilag 10 másodpercenként megnézhetjük, mit művelt a robot, mikor, miért, mit csinált. Hát én elköszönök ez az első részben önöktől, és szeretettel várom őket a második részben, ahol a robot futatását fogjuk elemezni.